Jó reggelt mindenkinek! 1 óra 20 perc alvás után elindultunk. Megyünk a buszra, ami elvisz minket a bukaresti repülőtérre. Megérkeztünk Amsterdamba. Éppen a kifutópályán megyünk. Futóvá. Zökkenőmentesen ment. Itt vagyunk Amsterdamban. Megyünk a csomagainkért. Check the mic and make sure it sound right, boys. It sound right, boys. Az épületen belül futva, és azon kívül meg ennyi ringa van így a fő vonatállomásának Amsterdamnak. Eléggé impresszív. Hát egyébként itt Amsterdamban azért vannak ennyire vékony házak, mint például ezek is elég jó példákra, mert annó, igazából nem tudom most így van, de régebb annak függvényében fizették az adót, hogy hány méter a frontja a lakásnak. Na és akkor így próbáltak minél vékonyabb házakat csinálni, amit látszik is, például azok a kampók fenn azért vannak, hogy ott engedték le a bútorokat, talán még ma is használják, mert ugye mivel vékonyak a házak, azért nincs hely a lépcsőházba annyira mozgatni a bútorokat, így kellett egy megoldás. Ja, és ami még érdekes, hogy állítólag régebb szombat volt a költözőnap, gondolom, hogy ne random az emberek menjenek a butorokkal körbe, így oldotta meg, hogy akkor szombat lesz a költözőnap. Arról a kampóról beszéltem, ami a bútornak a
felhúzására használni. Nagyjából minden régi háznak a tetején van ilyen. Lezáróknak az a lényege, hogy egyrészt van egy rész, ami be tud menni ide a küllőkhöz, így, akkor bezárja a küllőt, és a másik fele pedig az, hogy van egy ilyen lánc része is, ami ahol le tudod majd kötni. Akkor az mindig csak ide rakod vissza, tehát ugyanoda visszajön, ahonnan járt, ott végül is könnyű tárolni. És ott a kulcs. És a kulcs az pedig általában mindig benne van már, hogyha ott hagyod valahol, akkor is kiveszed, máskor pedig nincs értelme. Így legalább például valakinek odaadod, akkor kulcs benne van. Eljöttünk a Lidlbe, és szerencsésen kaptunk parkolóhelyet is. Hollandok amúgy egyébként mindenre gondolnak, tehát például, ha megnézzük ezt az utcát, nagyon jól látszik, hogy ugye itt vannak a lakóépületek, van egy járda, az emberek, a gyalogosoknak mind a két felén, az között és az út között van autó és bicikli parkoló, hogy mindenkinek legyen elegendő, és fák is, hogy nyáron a melegben árnyékot tartson, valamint a levegőt tisztítsa. Biciklisként nagyon nagy előnyt élvezel, mivel hogy például itt is látszik, autóknak tilos bemenni, de biciklivel egész nyugodtan be lehet. Olyan szinteken nyomják a bringázást, hogy konkrétan bele van integrálva a körforgalomba is, rendesen mind a két felén bicikliút van, és igen, jó széles, biztonságosan el lehet jutni A-ból B-be biciklivel, szóval éppen ezért nagyon sokan használják így, mint közlekedési eszközt. Tehát igazából mész Amsterdamon belül, nem is nagyon látsz forgalmi dugót, már biciklisből több van, mint autósból sokkal. Érdekes más koncepció. Ott vagyunk egy lakónegyedben, ahol nagyjából csak lakóházak vannak, itt pedig így oldják meg, hogy nagyon gyakran bringa lezárók vannak, azért, hogy legyen, ahol az emberek tartsák a bringájukat. Lakosság arányosan nézve körülbelül 1,3 bringa jut egy emberre, tehát ennyire sok, konkrétan több a bicikli, mint az ember az országban, hogy valahol ezeket el kell tárolni.
elmegyünk egyet ebédelni, visszük a kajákat, és felmegyünk oda. Ott van a szállásunk. Mi ott aludtunk lent.